Amúgy a legnagyobb probléma egyébként az, hogy pont azoknak, akiknek igazán kéne ez a videó, tehát akik nagyon kezdők a játékban, nagyon nem értik, hogy mi hogy működik, pont ők nem fogják látni, mert nem veszik az energiát vagy a fáradtságot azért, hogy ugye megnézzék ezeket a videókat, hogy mi hogyan működik, mert ők csak leülnek játszani a játékkal, durogtatnak, utána problémáznak, hogy nem megy nekik a játék, azt bezárják. Tehát pont azokhoz nem jut el igazán ez a videó, akiknek igazán kéne. Hello, tankers. I'm your instructor. Today, you'll learn all you need to know about blocking damage and survival. Én azt a videót várom egyébként a Wargaming-től, hogy mikor mondják el, hogy olyan kell RTL-re játszani, mert 12 év alatt még nem jöttem rá. Its majesty, armor. Every tank has it, and it's different for all of them, but all armor plates follow the same rules. Nominal armor is an armor plate's thickness at a perpendicular angle. Effective armor is armor thickness at the impact angle. At sharp angles, it will differ significantly from nominal armor. That's why the IS-7 only has 150 millimeters of front armor on paper, but in reality, it has much more. Effective armor is affected by shell normalization, which we talked about in the previous episode. Quick reminder, armor-piercing shells neutralize the armor slope best of all. APCR shells Ez azt hiszem 3%-ban vagy 2%-ban normalizál. HE shells don't turn on impact at all. Effective armor doesn't play any role. De azt hiszem az AP 5%-ban, az AP-szer meg 3 vagy 2%-ban normalizál, ugye befordítja jobb szögbe a lövésre. Tehát eltalálod a tankot X szögbe, és akkor jobban befordítja, hogy kellemesebb szögbe találd el a tankot. Hits a tank at a ricochet angle. The shell will just bounce off and go about its shell business. Shell business. In the process, it might hit another part of the tank or even another vehicle, but only once. There are no double ricochets in the game. Ricochets heavily depend on the type of shell. If you're being hit with APCR shells, you can expose thin armor at an angle, but if it's a heat shell, you'll need the sharpest angle possible. If your armor isn't penetrated, the shell won't go inside the tank and cause damage. That makes sense, and even if it is penetrated, it's still not over. Your vehicle will lose as many hit points as the enemy shell causes with one shot. It's important to understand that hit points are a resource that can and should be spent if it's worth it, but we'll come to that later. Eddig semmi új nincsen. Egyértelműt mondanak. Are armor plates put outside the main armor. Penetrating them won't cause damage because, after getting through a screen, a shell still needs to penetrate the vehicle's main hull or turret armor. External modules also often work as screens. For example, tracks and gun can work as additional layer of protection. Ezért tudod az ágyúval blokkolni az ellenfélnek a lövését fészágba. Meg nem csak fészágba, és ezért tudod, hogy a kupola elején felemeled a lövegedet, tudja az ágyú levenni a lövést. De fontos egyébként, hogy az ágyú, az főleg ugye a hitlőszer ellen működik, hogy az AP, meg az APCR veszít az átütéséből és átmegy rajta, utána megy tovább a kupola felé. Second or third attempt. Now we know how armor works. Let's talk about how to use it. It's important to note that armor is not tied to any specific vehicle type. Sometimes a medium tank can block damage better than some heavies, let alone assault tank destroyers. Staying far away and not using their armor is a crime. Regardless of vehicle type. Hallottátok, mit mondott? Hogy a páncélos téréknek, hogyha nem használod a páncélját, az a bűncselekmény. Ez ugye azoknak a T-95 játékosoknak szól, meg Badger játékosoknak, akik ugye hátul kempelnek a tankjaikkal, meg A3-mal. Is generally thicker at the top and thinner at the bottom. The turret and upper glacis block damage better than the lower glacis. You can and should hide it, and there are several ways to do so. Classic side scraping. This way you can hide the lower glacis and only expose your side at an angle. Players often overestimate their sides and angle the hull too much. Don't do that. Don't do that. If you have thin sides, use a sharp ricochet angle. But remember the 3 caliber rule. Note that some vehicles hogyha a páncélez, ami ugye van a tankon, ugye 3, bocsánat,
a kaliber, ami ugye a páncéllemezt éri, 3-szor nagyobb, mint maga a páncéllemeznek a vastagsága, nem az effektív vastagsága, hanem a normál vastagsága, ugye akkor automatikusan át tudod ütni. Olyan, mint az STB-nek az oldala, hogy azt hiszem az olyan 30 mm, tehát ilyen 91 és nagyobb ágyukkal már ugye át tudod ütni, akármilyen szögbe találod el. Defenders are easily penetrated. This can sometimes make side scraping tricky, especially if your opponent is a little below you. Igen. Meg ugye van a Tigris 2-nek, hogy szemből látod a Tigris 2-t, az első görgön keresztül be lehet penelgetni, mert ugye fel tudsz oda lőni neki arra a testnek az alsó részére, és be tudod ott ütni. Meg ugye orosz tankokon ez az egész rész, ez gyenge, ezt overmatchelni lehet, itt is overmatchelni lehet, ugye a torony tetőt is overmatchelni lehet. Some tanks can avoid that by reverse side scraping. This technique is very specific and not for dynamic close combat, but sometimes it lets you become almost invulnerable. You can also first bait your opponent to take a shot by showing only your side. Using terrain. If you attack the enemy from behind terrain folds, you can hide your lower glacis or even your entire hull. But a tank needs good gun depression angles to do so. Ezért nézel ki oldalasan. You can turn a little and try to position your vehicle so the front of your tank is lowered toward the enemy. If that doesn't help, try to bait them into shooting, then roll out to hit them back. Igen, hogyha nincs elég gundeped, akkor pontosan ezt csinál, csak várjátok, van egy olyan snitt, ahol pont látni, mi történik. Tehát igazából ez nagyon egyszerű, hogyha jó gundepes tankkal nézel, vagy mondjuk egy E5-össel, akkor simán ki tudsz nézni szemből itt, mert ugye lesz elég gundeped, ha meg mondjuk egy 270-tel akarsz, akkor beállsz oldalasan, és mivel ugye így áll a domb, ezért elmész a legalacsonyabb pontja felé, ugye akkor még mindig takarod a testedet, de a toronyra ki tudsz nézni, és akkor oldalasan mozogsz. Tehát nem előre mozogsz meg hátra, hanem balra meg jobbra. Ilyen síkon. Ez a videó, hogyan kell használni a páncélt, Wargaming kiadás. When blocking damage, consider your turret position and hull shape. For example, a pike nose provides maximum protection in the upper glacis in this position. When the tank faces the enemy directly, you only need to turn it if the enemy is aiming at your lower glacis. Tanks with rear turret placement are usually well suited for side scraping, but perform worse on uneven ground. Some vehicles have good armor in the lower glacis, which allows them not only to side scrape, but also block damage with their hull front at an angle. We mentioned baiting for a shot a few times. You can do this with any part of your tank that the enemy can't penetrate. It can even be your rear, as long as it's at a sharp angle. These tactics will let you safely fire. Egyébként igen, ilyet lehet csinálni. Ezt én is szoktam nektek mondani, hogy ugye nagyon sokszor be lehet bételni egy lövést, ugye kirakod elég nagy szögbe ugye az alvázodat, és mondjuk ugye az egyik görgöret, a távolabbi görgőt, hogy az ellenfél így azt gondolja, hogy azt már akkor ellövöm, és akkor be tudom ütni, és akkor lepattintjátok, és utána kinéztek rám. Ezt én is szoktam alkalmazni, ezt sokszor láthatjátok. Nyilván nem mindig működik, mert az ellenfélt nem lehet mindig bebételni, meg néha kicsúszik az első görgő, vagy a sarokhoz lévő közelebb görgő, és azt már be tudják ütni, de ez jó taktika, lehet amúgy alkalmazni. Brawl is a situation when two tanks are at fist-fighting distance from each other. In the brawl, you will often not be able to depress your gun toward the enemy's lower glacis. So it's important to hit other weak spots such as cupolas, the turret ring, driver's hatch, and so on. Also, prevent the enemy from hitting yours. You can also block damage without any cover. To do so, ilyenkor egyébként elmondhatták volna még, hogyha ugye fészhágba vagy egy ellenfél tankjával, akkor ugye nem tudják az emberek, hogy hogyan kell blokkolni a lövést, ugye bemész fészhágba, és igazából az ellenfélnek ide célzol bele a lövegébe, és akkor mivel a lövés az a tanknak a közepéből indul valonnan, vagy hogy a löveg belemegy a tankba, onnan indul a lövés, hogyha oda teszed a te lövegedet, akkor blokkolni tudod a lövést. Úgyhogy, hogyha blokkolni akarjátok a lövést, akkor szerintem nem így érdemes blokkolni, mint ahogy itt is csinálják, hogy mozgatják a lövést, vagy a lövegedet ugye a kupolád előtt, hanem ide érdemes célozni, és itt mozgatni egy picit, és szerintem nagyobb eséllyel tudod blokkolni a lövést, mint hogyha így mozgatod. Oké, és Bodoké. De hogy még egyszer mondom, nagyon fontos, hogy csak hitlőszert lehet így blokkolni, AP meg APC-re az át fog menni a lövegen. To do so,
Players usually angle their vehicle to increase its front armor. At the same time, it's useful to dance with your hull left and right, constantly changing the effective armor. Don't angle it too much, or the enemy will penetrate the side, or worse, the wheel. This way, you'll not only take damage, but also be immobilized. So sometimes it's better to roll at the enemy head on. When your tank is stationary, it's vulnerable, and if your track is destroyed in a crossfire, it's best to use a repair kit. Sometimes it's worth saving, since it repairs other modules such as the engine, fuel tanks, and ammo rack. Now let's talk about how to increase your chances of survival before battle. Of all the crew perks, repairs is the most useful for survival. It's one of the most important perks for all tanks, except for SPGs and sniper TDs. With repairs, your destroyed track will be fixed much quicker, letting you find cover even when the repair kit is cooling down. Another important perk is firefighting. It will come in handy if you play with a food consumable instead of a fire extinguisher. The safe stowage perk will help tanks that often lose their hats. Other secondary perks decrease the chance of fire, improve the dispersion of a damaged gun, allow the commander to replace injured crew members, and Itt so már on. amúgy az új skill csinálják, armor reduce potential. Itt már amúgy az új skillt mutatták meg, nem pedig az, ami jelenleg ugye a fegyverkovács, vagy nem, azt hiszem fegyverkovács a skillnek a neve, és azt még nem ezt csinálja jelenleg a szerveren. They can also be trained, but not first. Az AP-k is vesztenek az átütés, az AP-k is vesztenek az átütésekből az ágyúban, nem? Mindegyik. Tehát, hogyha valamilyen például az Eszkónak ott mutogatták azt az extra páncélját, hogyha azt átüti AP-val, akkor veszít az átütésből. Hogyha a lövegen keresztül kell átmenni, akkor veszít az átütésből. Ott van az S100-nak a szoknyája, hogyha azon kell átlőni, akkor is veszít az átütésből, de nem olyan, mint a hitlőszer, hogy akkor ott felrobban és akkor vége van a dalnak, hanem megy tovább, csak veszített a ágyú, vagy bocsánat, átütéssel. There's also equipment that improves survival. The most useful piece is improved hardening. It's pretty much a must-have for heavy tanks and assault TDs, and can sometimes be useful for medium tanks too. Doesn't know. Improved hardening increases a vehicle's HP, and, equally importantly, boosts track's HP. Amúgy a HP boosternek az a képessége, hogy a track HP-ját meg tudja növelni, az fontosabb, mint hogy megnöveli a tanknak a HP-ját. Ha nem tudnak letrekkelni, akkor nem tudnak nagy sebzést levenni róla, sokszor nem tudnak szarpoziba rakni. Vehicles that are prone to engine, fuel tank, or ammo rack damage can be equipped with improved configuration. It gives a number of useful bonuses, including higher internal module durability. Spoil-liner can also be useful in certain situations. The experimental survival... A spoil-liner az soha nem hasznos. Spoil-linert az soha nem érdemes használni. Egyszerűen nem ad annyi hasznos dolgot, hogy bármilyen felszerelést is le tudjál cserélni. Ugye Heavy-n mire cseréled le? Turbót viszel mondjuk a mouse-ra, vagy az S100-asra. HP boostert megint viszel. Van a töltésgyorsító helyett raksz spoil-linert. Egyszerűen nincs értelme annak a felszerelésnek. Senki nem használja azt szerintem, vagy nagyon kevesen használják. You roll to your position and get caught in the crossfire. When the enemy attacks from different directions, you'll have trouble blocking damage. Change your position and hide from all opponents except the one you're firing at. Még ez hasznos tanács, ezt sokan nem tudják, hogy mit csinálják ilyen szituba, és ott állnak, és hagyják, hogy két tank farmolja őket. You might be able to block damage perfectly, but an enemy with a high caliber will load HE shells. These shells always cause damage, even when they don't. Én ezt nem szeretem, amikor azt mondják, hogy always cause damage, mert nem igaz. Tehát, hogy annyiszor volt, majd belelőttem mondjuk ide, belelősz mondjuk az oldalába annak, és egyszerűen nem okoz sérülést, mert nem ért páncélt, amint sérülést okozzon. Tehát ez nem igaz, hogy mindig sérülést okoz. If an HE shell hits a thick armor plate, it won't cause much damage. But if you try to side scrape with thin side, ez meg esetleg az, hogy nem okoz sok sebzés. Egyáltalán nem okoz sebzés sokszor. It can cause a lot more. Remember that if you can penetrate your opponent in return, you have the upper hand. You'll damage them more with penetrations than they will you with HE shells. If the enemy has strong armor, don't just stand there and absorb damage. Change your position or wait for a better chance to shoot.
This also applies to enemy fire from distant bushes or artillery. If you're under fire and can't hit them back, you can change position or remain unspotted for some time. The enemy will... Ezt hallottátok, amit mondott? Hogyha lő az arti, és nem tudsz neki visszalőni, akkor csak váltsál pozíciót, tehát adjak föl egy kulcspozíciót azért, mert az arti szétklikkeli az agyamat, ő meg a domb mögül lövöldöz engem, vagy ne spotolódjak ki. Tehát akkor csak ne játsszak a játékkal, vagy mi az anyám van? Legközelebb majd jövök, beülök hátra itt ezen a pályán, oda hátra a bokorsorba, és az arta nem tud szétlőni, hogyha nem lát engem. Igaz, hogy a csapatom amúgy veszíteni fog, mert eljöttem a kulcspozícióból, meg ugye nem kapok spotot, az kit érdekel, az arta nem tud szétlőni. Will be distracted by your allies while you continue firing. To take less damage from artillery, remember that it can't reach you everywhere. Pay attention to how much of it there is at the start of the battle. If there are 2 or 3 SPGs against you, ha 2 vagy 3 arc van ellened, akkor lép ki a csatából, az a legjobb tanácsom. it's probably better to use a position covered from their fire, or just accept the fact that sometimes you can't avoid artillery damage. Ja, hát ha csak fogadjam el, hogy nem lehet elkerülni az artillövés. Ja, semmi baj, majd akkor rakom őket tiltóra. Finally, the most akkor ők meg azt fogadják el. Do you always need to try to block damage? No. In addition to armor. De úgy hallják egyébként, amit mondanak egyébként? Mi? Felrobban az agyam. Csak hagyd, hogy lőjenek az artik. Nem baj, majd akkor ülök 40 éves sztánban, meg amúgy nem lövök senkit. Hagyom, hogy lőjenek. Your vehicle has a pool of hit points that you need to trade. There's nothing wrong with taking a hit if it means you get to finish off an opponent. Or taking... Na igen, ezt amúgy valaki játékosoknak a fejébe verhetné, hogy amúgy megéri néha egy lövésnyi sebzésbe venni, hogyha utána jobb pozíciót vagy jobb szidut tudsz kialakítani. Sokan úgy félnek a HP-t veszíteni, mint hogyha nem azért lenne, hogy elveszítsd. You can intentionally receive damage to unload the opponent and give your allies a chance to destroy them. Or you can... Nem, az én szállásom az 2700 HP-n ülne a sarok mögött, és egy lövés nem venne fel egy Type 71-től, azt most mondom nektek. Cover an ally with your vehicle to let them survive. All in all, no matter how reliable your side scraping or hull down position is, you don't always need to do it until the end of battle. There comes a time in almost every battle... Nem. Egy pozícióba bemegyünk, azt ismerjük, ott sidescrape-elek, hogyha már amúgy a csapatom 6 kilométerrel előrébb van, és már az ellenfél artiát lövik szét, akkor is én tartom a hulldown pozit. Ez a heavyeink már megtanulták. You need to forget about blocking damage and just roll forward. Olyat nem csinál. Játszani a játékkal. Soha. Akkor még végén baj lenne. Who are still side scraping at a straight angle. Next time we'll talk about the view range system. See you soon. Neked az a videó egészen jó volt addig, ameddig nem beszéltek az artikról. Ha azt a részt kivágjuk, akkor